Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Testvéreim, vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom, a mindenható Istennek, és nektek, testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Uram, irgalmazz, Krisztus kegyelmez, Uram, irgalmazz. Ezt a szentmisét elhunyt Mária és elhunyt Anna lelki üdvéért ajánlom fel. Könyörögjünk. Istenünk, Fiad a szolga alakját öltötte magára, hogy kiszabadítsa az emberi nemet a bűn rabságából. Kérünk, add meg fogságban szenvedő gyermekeidnek, hogy elnyerhessék azt a szabadságot, amelyet minden embernek, mint Isten fiainak ajándékul rendeltél. A mi Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, ki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben. Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent lecke a zsidókhoz írt levélből, testvéreim, az eljövendő világot, amelyről beszélünk, nem az angyalok uralma alá rendelte az Isten, hiszen egy helyen a Szentírásban ez olvasható. Ugyan mi az ember, hogy törődsz vele, az ember fia, hogy gondod van rá. Kevéssel tetted kisebbé az angyaloknál, dicsőséggel és méltósággal koronáztad őt, fölébe emelted kezed műveinek. Ha pedig mindent uralma alá vetett, semmit sem hagyott, ami nem volna neki alávetve. Most ugyan még nem látjuk, hogy az uralma alatt lenne minden. De annyit azért már láttunk, hogy Jézus, aki emberi természete szerint kisebb az angyaloknál,
a halál elszenvedéséért elnyerte a dicsőség és a méltóság koronáját, hiszen Istenük irántuk való irgalmából mindnyájunkért megízlelte a halált. Illett ugyanis, hogy Isten, akiért és aki által a mindenség lett, és aki számtalan fiát elvezette az üdvösségre, Jézust, üdvösségük szerzőjét a szenvedésben megdicsőítse. Mert a megszentelő is, és a megszenteltek is, ugyanattól az egy Istentől vannak. Ezért Jézus nem szégyelli testvéreinek nevezni azokat, akiket megszentelt, amikor azt mondja Istennek az ő atyának. Hirdetlek majd téged testvéreimnek, és a hívek közösségében dicsőítelek téged. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Fiat hatalmába adtad, kezed minden művét. Fiat hatalmába adtad, kezed minden művét. Urunk, Istenünk, a te neved szélese világon mi csodálatos. Ugyan mi az ember, hogy megemlékezel róla? Az ember fia, hogy gondot viselsz rá. Fiat hatalmába adtad, kezed minden művét. Az embert kevéssel tetted kisebbé az angyaloknál, megkoronáztad dicsőséggel és fönséggel. Hatalmába adtad kezed műveit. Fiat hatalmába adtad kezed minden művét. Mindent lába alá vetettél, minden juhot és barmot, hozzá még a mezők vadjait, az ég madarait és a tenger halait, melyek a tenger ösvényét járják. Fiat hatalmába adtad, kezed minden művét. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Isten tanítását ne vegyétek emberi szónak, hanem Isten igéjének, mert valóban az. Alleluja, alleluja, alleluja. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Evangélium Szent Márk könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk. Kafarnaum városában Jézus egy szombaton bement a kafarnaumi zsinagógába és tanított. Mindenki nagyon csodálkozott tanításán, mert úgy tanította őket, mint akinek hatalma van, és nem úgy, mint az írástudók. A zsinagógában volt egy ember, akit megszállt a tisztátalan lélek. Így kiáltozott, mi közünk egymáshoz, názáreti Jézus, azért jöttél, hogy elpusztíts minket? Tudom, ki vagy az Isten szentje. Jézus ráparancsolt, hallgass el és menj ki belőle. A tisztátalan lélek erre össze-vissza rángatta az embert, aztán nagy kiáltással kiment belőle. Mindenki nagyon megdöbbent. Az emberek egymást kérdezgették, mi ez, új tanítás és ilyen hatalmas? Még a tisztátalan lelkeknek is parancsol, és azok engedelmeskednek neki. El is terjedt a híre, hamarosan Galilea egész vidékén. Ezek az evangélium igéi. Mai evangélium egy nagyon fontos Szentlélek által adott ajándékra
hívja fel a figyelmünket, ez pedig a megkülönböztetés lelke, a megkülönböztetés képessége, mert amikor felkiált ez az ember, hogy mi közünk egymáshoz, názáreti Jézus, ugye fölmerülhetne az a lehetőség is, hogy hát ő biztos a farizeusok és írás tudóknak a megbízottja, akit azért küldtek oda, hogy csinálja a csetepatét, és akkor még kellemetlenebb helyzetbe hozza Jézust. De Jézus a megkülönböztetés kegyelme és lelke által képes volt felismerni azt, hogy igen, ez egy gonosz lélektől megszállt ember. És a saját életünkben is hány és hány alkalommal lenne arra szükség, hogy a megkülönböztetés lelkének a tanácsát és iránymutatását meghalljuk. Mi az, milyen helyzetek vannak, és hány ilyen helyzet van, amikor igen, föl kéne ismernünk, és meg kéne hallgatnunk a Szentlélek iránymutatását, és kevésbé esnénk bele a bűnnek a csapdájába. Vagy hogyha már beleestünk, akkor képesek legyünk azt fölismerni, és ne önmagunkat tartsuk benne egy ilyen áll igazságban, mondhatnám úgy is, hogy egyfajta hazugságban, hogy igazából amit tettem, az jó volt. Meg annak úgy kellett lennie. Meg milyen jó ember vagyok, bezzeg a másik. Hány és hány alkalommal lenne szükségünk arra a fajta nyitott szívre, hogy a megkülönböztetés lelkének tanácsát meghalljuk. Nem a gonosz lélektől megszálltot kell elsőképpen felismernünk. Nem a gonosz lélek által irányított embereket, hanem a saját életünkben a gonosz léleknek a kísértéseit és csábításait. És hogyha már beleestünk, akkor legalább képesek legyünk azt fölismerve bevallani önmagunknak, hogy utána azt le tudjuk tenni, és valódi bűnbánattal és bűnbocsánatra való vágyakozással térdeljünk be a gyóntató székbe. Nincs kimondva a mai evangéliumba, de mondhatnám úgy is, hogy az arcunkba kiállt, éljünk és képesek legyünk élni a megkülönböztetés kegyelmével, és képesek legyünk meghallani a megkülönböztetés lelkének tanácsát. Amen. Testvéreim, kérjük a mennyei atyát, hogy nagyra értékeljük és gondosan őrizzük lelkünkben az isteni élet ajándékát. Hogy a mindennapi életünk állandóan tanúsítja a keresztény voltunkat. Hallgass meg, Urum! Hogy a rendszeres ima élet, a szentmisére járás és a szentségek buzgó vétele által erősítsük hitünket. Hallgass meg, Urunk! Hogy gyermeki bizalommal fogadjuk el mindig és mindenben a mennyei atya akaratát. Hallgass meg, Urunk! Hogy egyházközségünk tagjai igaz testvéri szeretettel viseltessenek egymás iránt. Hallgass meg, Urunk! Hogy nagy testvéreinkben, a szentekben vonzó példaképekre és hathatós közbenjárókra leleljünk. Hallgass meg, Urunk! Add meg, Urunk, hogy elhunyt Mária és Anna testvérünk Isten irgalmából békességben nyugodjék. Hallgass meg, Urunk! Urunk Jézus Krisztus, emberré lettél, hogy mi Isten gyermekei és a mennyország örökösei lehessünk. Add, hogy kegyelmedet felhasználva buzgó keresztény életet éljünk, életünk végén pedig eljussunk az Isten gyermekei számára készített boldog örök életre. Kész és uralkodó mindörökkön örökké.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Annyiunk és az egész Agyaszent Egyház javára. Felajánljuk neked, Istenünk, megváltásunk üdvösséges áldozatát. Kérünk, add meg általa, hogy gyermekeid a fogságból kiszabaduljanak, és állandó lelki szabadságnak örvendezzenek. Krisztus, a mi Úrunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Felemeljük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, irgalmasság, Atya és hűséges Isten. Mert nekünk adtad, mint Urunkat és megváltónkat, a te fiadat, Jézus Krisztust. Ő mindenkor irgalmasnak mutatkozott a gyermekekkel és a szegényekkel, a betegekkel és a bűnösökkel, és jelen volt az elnyomott és a szenvedő számára. Ő szóval és tettel kinyilvánította, hogy olyan atyánk van, aki minden gyermekednek gondját viseli. Ezért az angyalokkal és minden szenttel együtt dicsérünk és áldunk téged, és dicsőséget himnuszát vég nélkül zengjük. Szent vagy, mindenség, Ura Istenem. Dicsőséged betölti a mennyet és a földet, Hosanna a magasságban. Áldott, aki jön az Úr nevében, Hosanna a magasságban. Valóban szent vagy és dicséretre méltó emberszerető Istenünk, mert életünk útjaink velünk vagy mindig. Valóban áldott a te szent fiad, aki jelen van közöttünk, szeretete egybe gyűjt minket, magyarázza a szentírást és megtöri a kenyeret, mint egykor a tanítványoknak. Irgalmas atyánk, kérünk tehát téged, küld el a szent lelket, hogy ezt a kenyeret és bort megszentelje, s legyen számunkra a mi Úrunk Jézus Krisztus teste és vére. Ő ugyanis a kínszenvedése előtti estén, az utolsó vacsora éjszakáján kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vacsora után ugyanígy kezébe vette a borral telt kelyhet, hálát adott neked, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme, hitünk szent titka. Haláladat hirdetjük, Urunk, és hitben valljuk feltámadásodat, amíg el nem jössz. Megemlékezünk tehát szent atyánk Krisztusról, te fiadról, a mi üdvözítőnkről, akit a szenvedés, a kereszt, halál és a feltámadás által vezettél el a dicsőségbe, s jobbodra ültettél. Hirdetjük szereteted művét, amíg fiad el nem jön, s felajánljuk neked az élet kenyerét és az áldás kelyhét. Kérünk, nézz egyházad áldozatára, amelyben Krisztus nekünk adott húsvéti áldozatát bemutatjuk neked, s add, hogy szereteted lelkének ereje által mi, akik fiad testét és vérét magunkhoz vesszük, most és az örökké valóság napján az ő tagjai közé számíthassunk. Tedd tökéletessé, Urunk, egyházadat a hitben és a szeretetben, egységben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel, és minden püspökkel, pappal és diakónussal, valamint egész megváltott népeddel. Nyisd meg szemünket, hogy felismerjük testvéreink szükségét. Indíts minket szavakkal és tettekkel, hogy támasza legyünk a megfáradtaknak, és a terhek alatt görnyedőknek. Add, hogy őszintén szolgáljuk őket, Krisztus példáját és parancsát követve,
Tedd egyházadat az igazság, a szabadság, az igazságosság és a béke otthonává, hogy új reményt ébresszen minden emberben. Emlékezzél meg testvéreinkről, akik Krisztus békéjében hunytak el, és minden megholtról, akiknek hitét egyedül csak te ismerted. Bocsásd őket arcod fényének örömébe, és a feltámadáskor add meg nekik az élet teljességét. Ha pedig majd a mi utunk véget ér, védj fel minket is országodba, hogy ott mindig veled éljünk, együtt a boldogságos Szűz Máriával, az apostolokkal, a vértanúkkal és minden szenteddel. Add, hogy velük közösségben téged dicsérjünk és magasztaljunk, Jézus Krisztus a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne. A tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítünk parancsára és Isteni tanítása szerint így imádkozzunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk. Még reménykedve várjuk az örök boldogságot és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert ér az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét. Kélsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, adj nekünk békét. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Beteg testvéreinkkel, akik nem tudnak jelen lenni a Szent Misén, imádkozzuk el a lelki áldozás imádságát. Uram Jézus Krisztus, hiszek benned. Imádlak téged, és szeretlek téged teljes szívemből. Bánom minden bűnömet, mert szeretnélek magamhoz fogadni a szent áldozásban, hogy veled élhessek. Jöjj hát, ó Jézus, legalább lélekben költöz a szívembe, és védj lakást benne örökre. A mi Urunk Jézus Krisztus teste, őrizzen meg engem az örök életre. Köszöntelek, ó Jézus, az én szegény szívemben. Neked adom magamat egészen. Tied akarok lenni életemben és halálom után is. Amen.
drága vér. Hittel áldunk és imádunk, bár az eme föl nem ér. Véghetetlen Istenség, szerető nagy kegyesség, az oltáron velünk áldjon, tégedet a föld s az ég. A mennyei seregek, velünk egyesüljetek, tiszta lelkek az Istennek, irgalmáról zengjetek. Napholcs fényes csillagok, imádságra gyújjatok, időnk fénye őt dicsérje, kit ragyogva megünnepeltük szabadságunk legbecsesebb váltságdíját, Istenünk, kérve kérjük irgalmas jóságodat testvéreinkért, hogy bilincseikből megszabadulva igazságot szolgái legyenek Krisztus, a mi Úrunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen. A Szent Misa véget ért, mondjunk áldást az Úrnak. Istennek legyen. Lelkem tiszta lánggal ég, ó Mária életed, rólad szólnom édesség, szívem úgy megilletted, hogy szerelmeddel föl imádlak és áldlak, Isten rejtelen, kenyér és bor színben titkon vagy jelen. Neked szívem, lelkem, hát adja magát, mert téged szemlélve elveszti magát. Ahogy Tamás látta, nem látom sebed, mégis Istenemnek vallak tégedet. Add, hogy egyre jobban hinni tudjalak, te benned reméljek, s téged vágyjalak. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen. Üdvözl légy, örökké áldott légy az oltári szentségben jelenlévő isteni felség, Isten és ember Krisztus Jézus. Minden áldás élő kútfeje, mennyi és föld Ura Istene, kit az angyalok, mint odafenn az egekben, úgy imádnak az oltári szentségben.
Én is méltatlan teremhényed leborulva imádom szent fölségedet, s teljes szívemből hálát adok neked, hogy te mennyei fölség lelkünk eledelére önmagadat adtad az oltári szentségben. Kérlek, Uram, ne vegyelek soha ítéletemre, hanem az üdvössége szentsége legyen nekem is üdvösségemre. Amen. Amen.